Amint ön birtokában lesz az üzletünket érintő jogi tények, valamint az üzleti modellünkre vonatkozó kérdések ismeretének, biztonsággal megoszthatja másokkal is ezt az életre szóló lehetőséget. Egy olyan iparágban, ahol már több vállalat is becsapta munkatársait, az emberek gyakran félnek kipróbálni a felkínált üzleti lehetőségeket, hiszen tartanak a piramisjátékba való keveredéstől. A piramisjátékra vonatkozó jogszabályok világszerte ugyanazokat a feltételeket tartalmazzák. Annak érdekében, hogy egy üzleti modell biztosítani tudja a törvények betartását, ügyvédtől származó jogi véleményt kell szereznie. Fellebbviteli lehetőség érvényesítése érdekében a jogi véleményeket kibocsátó Unique to Canada irányító szervezethez lehet fordulni. Ezért a kanadai versenyhivatalhoz terjesztettük fel üzleti modellünk teljes felülvizsgálatát. Mi a feladata a kanadai versenyhivatalnak? A versenyhivatal egy független jogi végrehajtó iroda, amely a versenytörvény irányításáért és alkalmazásáért felelős. Feladatai közé tartozik a tisztességes piaci verseny elősegítése és fenntartása annak érdekében, hogy a fogyasztók az alacsony árakból, a termékválasztékból és a minőségi szolgáltatásokból haszonra tehessenek szert. Ellenőrzi a piaci verseny szabályainak ellentmondó tevékenységeket és elősegíti a jogszolgáltatás fennhatósága alá tartozó törvények érvényesítését. A hivatal jogerősen írott véleményeket biztosít a versenytörvény betartására törekvő üzletekhez. A versenyhivatal az alábbiakra hivatkozva nézte át a Unami életre szóló lehetőség programot. Független értékesítői egyezmény. Értékesítő eszközök. Üzleti tervezet. A hivatal által korábban kibocsátott vélemények és az aktuális jogtudományon alapuló precedens. Az üzleti modellünk a versenytörvény 55. és 55.1-es szakaszának felel meg, melyek MLM és piramis játékrendeletek és az alábbi 6 feltételt veszik figyelembe. 1. A vállalat rendelkezik-e valódi termékekkel vagy szolgáltatással? A Unami kínálatában gyémántok, gyémántékszerek, kommunikációs szolgáltatások, számítógép szoftverek és egészségügyi termékek szerepelnek. 2. A vállalat közöl-e a valóságnak nem megfelelő adatokat a tervezetben szereplő kereseti lehetőségekről? A Unami kizárólag megalapozott adatokat közöl a tervezetben megvalósítható kereseti lehetőségekről. Emellett időről időre átnézzük a statisztikai adatokat, hogy pontos és naprakész információnk legyen az átlagos kereseti rátákról. 3. Az értékesítők számíthatnak-e juttatásokra, ha másokat is beszerveznek? A Unami terv a fogyasztókhoz eljutott termékek eladására koncentrál, és a résztvevők a termékek sikeres értékesítése után kapnak juttatásokat, tehát senki nem számíthat plusz juttatásokra, ha másokat is beszerveznek. 4. A vállalati tervezetbe való belépéshez kell-e terméket vásárolni? A Unamihoz való csatlakozás ingyenes, önnek mindössze regisztrálnia kell. 5. A vállalat elvárja-e, vagy megengedi-e a munkatársainak, hogy túlzott mennyiségeket halmozzanak fel, amiről tudják, hogy nem lehet eladni? A Unaminál nincsen raktározás. Az értékesítőktől nem várják el, hogy készleteket vásároljanak vagy felhalmozzanak. Minden ehhez hasonló termékértékesítő általi vásárlás személyes használatra van. 6. A vállalatnál van-e lehetőség a termékek méltányos feltételek melletti visszavásárlására, vagy méltányos feltételek melletti visszaváltására? A Unami nem foglalkoztat viszonteladókat, ugyanakkor méltányos kereskedelmi feltételek mellett a Unami visszafizetési garanciát biztosít. A fentebb taglalt 6 feltétel és a vállalat termékeinek átfogó ismeretében egy pozitív, írott jogi véleményt kaptunk a kanadai versenyhivataltól. Ez pedig bizonyítja azt, hogy a Unami betartja a versenytörvény, MLM és a piramisjátékokra vonatkozó rendeleteit, tehát a Unami Achievers program nem piramisjáték. A Unami egy életre szóló lehetőség, melyet ön is bizalommal megoszthat másokkal.